Minden motorfűrész tulajdonos életében eljön az a pillanat, amikor először kell láncot cserélnie. Oké, de honnan tudhatjuk meg, hogy milyen lánc való a fűrészünkre, illetve milyen láncot tudunk választani ahhoz, hogy elvégezzük a munkát? Az első szempont az, hogy megtudjuk, hogy milyen láncot tudunk felszerelni magára a motorfűrészre. Ebben segítséget nyújtanak nekünk a vezetőlemezek, ugyanis a vezetőlemezekbe bele vannak gravírozva azok a paraméterek, amikre szükségünk van. Az, hogy milyen a horonyszélesség, hogy hány szemes a lánc, és hogy milyen a láncnak az osztása. A horonyszélesség a vezetőlemez belső mérete, illetve a láncoknak a vezetőszemének a külső mérete. Mi a vezetőszem? Az, ami fut végig a vezetőlemezen belül, és ez tartja a helyén a láncot. A harmadik paraméter az a láncoknak az osztása, ez az, ami a láncnak a méretét jelöli. A legkisebb ezek közül a negyedes P-s lánc. Gyakorlatilag ezek szoktak felkerülni a magassági ágnyesőkre, a faápoló fűrészekre és az akkumulátoros gépekre. A második az a 3/8 P-s. Ez a belépő kategóriára és a közép kategóriának a kisebb teljesítményű gépeire szokott felszerelve lenni. És ezek után jönnek a 3/25 és a 3/8 láncok, ezek pedig már kifejezetten a termelőgépekre kerülnek föl. Amikről eddig szó volt, azokat meghatározta a gép, mekkora a csillagkerék, milyen a vezetőlemezünk. Viszont van további lehetőségünk is dönteni, a munkától függően, amit el kell végezni. Hogyha olyan munkát kell elvégeznünk, ahol a fa, amit darabolnunk kell, szennyezett, koszos, esetleg a föld közelében lévő rönkök voltak, akkor célszerű a félvéső fogas láncokat választanunk. Alapvetően ezeknek nagyobb az éltartása, illetve kevésbé vibrálnak. Hogyha viszonylag tiszta fával dolgozunk, és van lehetőségünk a gyorsabb darabolásra, akkor a szuperláncokat érdemes választanunk, ezen láthatóan nagyobb a vágóél, illetve a széle az derékszögben le van csapva. Lehetséges még egy választási szempont, az pedig az, hogy a vezetőszemek azok normál vezetőszemek legyenek, vagy pedig bütykös vezetőszemek. A bütykös vezetőszemnek az az előnye, hogy csökkenti a visszarúgásnak a lehetőségét. Miért fontos ez? Azért, mert a visszacsapódás általában akkor szokott megtörténni, amikor valami úton, módon ez az első negyede ér hozzá a vágandó fához a motorfűrész vezetőlemezének. Itt hajlamos arra, hogy belekap a fába és visszacsap a motorfűrész. Hogyha ezekkel a bütykös vezetőszemekkel van szerelve a láncunk, akkor ennek csökken a lehetősége. De mi a helyzet abban az esetben, hogyha nem tudjuk megállapítani, hogy milyen lánc volt felszerelve a motorfűrészünkre? Ilyenkor jó, hogyha van nálad egy ellenőrző sablon, amivel meg tudod mérni az adott láncot, vagy a vezetőlemezt, vagy a csillagkereket, vagy bármit, ami hozzásegít ahhoz, hogy előbbre jussál. Ezeknél a sablonoknál alapvetően olyan a kialakítás, hogy az összes típusú láncnak a paraméterei rajta vannak, meg tudod nézni a láncosztásokat, meg tudod nézni a horonyszélességeket, meg tudod nézni a vezetőlemeznek a horonyszélességét, illetve le tudod ellenőrizni még magát a csillagkereket is. Amit még fontos megjegyezni, az az, hogy ahogy használod a gépet, gyakorlatilag kopnak a vezetőszemek, tehát hogyha valami miatt le kell mérned a vezetőszemnek a horonyszélességét, akkor ne a vezetőszemeknek a hegyénél mérjél, hanem lehetőleg a vezetőszemeknek a tövénél mérjél a tólómérővel. Hogyha a vezetőlemezen szeretnéd leellenőrizni a horonyszélességet, akkor arra szintén figyelj, hogy ez ugyanúgy kopik, tehát ahogy telik, múlik az idő, ez egyre szélesebb lesz ez a horony. Tehát lehet, hogy ez gyakorlatilag egy 1/5-ös vezetőlemez volt, amikor méred, akkor pedig már 1/6-os vagy 1/7-es paramétereket kap. Természetesen a láncod akkor lesz hosszú életű, és akkor fogsz tudni vele hatékonyan dolgozni, hogyha azt folyamatosan karban tartod. Ez majd egy következő videónak a témája lesz.